Traffic Spot. A Traffic Spot az ARH fix járműazonosító és forgalomellenőrző megoldása. Az ellenőrzési ponton áthaladó járművekről képet készít, adatait, paramétereit, például sebesség, rendszám, honosság, méret, azonosítja, illetve meghatározza. Az első ANPR kamera az első rendszámról készít képet. Az optikai oldalszkenner elkészíti az oldalnézeti képet a járműről. A hátsó ANPR kamera a hátsó rendszám felismeréshez készít képet. A lézerszkenner létrehozza a jármű háromdimenziós modelljét a jármű pontos méretadataival. Az átnézeti kamera áttekintő képet készít az áthaladó járműről. A radar sebességet mér és jelet ad a kamerának, ezáltal történik meg a járműdetektálás és a hiteles sebességmérés. A kommunikációs eszköz továbbítja az összerendezett adatcsomagot a központnak. Az alapfunkciók mellett a Traffic Spot képes számos közlekedési szabályszegés detektálására is. Egyetlen jelenetben mutatunk be több különböző közlekedési szabályszegés rögzítésének módját. A jelenetben szereplő sárga járművezető egy gyorshajtásban, záróvonal átlépésben, tilos jelzésen való áthajtásban és kötelező haladási irány megszegésében is vétkes. A Traffic Spot szenzorai együttműködve az összes részletet rögzítik. A nagy felbontású ellenőrző kamera rögzíti a teljes eseményt. A záróvonal átlépést figyelő kamera észleli a szabálysértést. Az első kamera dokumentálja a sebesség túllépését és leolvassa a jármű első rendszámát. A lézer elkészíti a jármű háromdimenziós képét és megadja a méreteit. A hátsó kamera a hátsó rendszám leolvasásához készít képet. Ez a kamera olvassa le az egyéb kódokat is, például a veszélyes anyag kódját, az ADR kódot. A lámpafigyelő kamera beépített intelligenciája segítségével észleli és rögzíti a tilos jelzésen való áthaladást és a kötelező haladási irány megszegését. A Traffic Spot szenzorai ezred másodpercre pontosan összehangolva működnek. A Traffic Spot a szenzorokból érkező adatokat elhaladó járművenként egy csomagba rendezi és a képekkel együtt továbbítja, valamint eltárolja. A továbbított adatcsomag tartalmazza a jármű minden releváns adatát, valamint az eseményt dokumentáló képet és filmet. A Traffic Spotban alkalmazott kamerák könnyen és gyorsan konfigurálhatók és beállíthatók a konkrét közlekedési helyzethez. A Traffic Spot a ma elérhető legkorszerűbb komplex közúti jármű ellenőrző technológia.